Üdvölet Pajtosok, itt Etelközi Vata, és egy új sorozat, amit szeretnék elkezdeni, és komolyan végigcsinálni. Nagy rajongója vagyok az ilyen típusú játékoknak, mint voltam a Baldur's Gate-nek, vagy a Dragon Age-nek például. És már a Dragon Age ugye egy kicsit azért más már, mint ugye a Baldur's Gate, de inkább csak megjelenítését tekintve, hiszen valójában maga a játékmenet, a sztori, mesélés, stb. Az ugye a régi BioWare-es játékokra emlékeztet, vagy a Star Wars KOTOR például, ugye a Knights of the Old Republic, amit szintén nagyon imádtam, mind a két részét, sőt az online részével is sokat játszottam. Mint láthatjátok, itt a sarokban, jobb alsó sarokban Pillars of Eternity, White March 1, White March 2, tehát gyakorlatilag a játék fullon föl van telepítve és megvan. Nagyon komolyan szeretném tényleg végigjátszani, régi vágyam már, hogy ezt a játékot nem véletlenül vettem meg, azért vettem meg, hogy végigjátszam, és gondoltam így együtt a végére juthatnánk. Elég összetett a játéka, hogy utána olvasgattam. A rendszere azért bonyolultabb, mint a régebbi szerepjátékoknak egy kicsit. Úgyhogy szívesen fogadok majd segítséget is menet közben, arra vonatkozóan, hogy hogyan kellene esetleg csinálni. Ez az első rész, ez nyilván sokat ne várjunk tőle, karaktergenerálással fog telni. Az opciókat már beállítottam, és utána nincs más hátra. Kezdünk egy új játékot. Ha nagyon sokat agyalok majd valamin, vagy nem tudok dönteni, akkor majd leállítom a felvételt, aztán kitalálom, hogy mi legyen. Ilyenek, hogy klasszok, meg talentek, stb. Képességek, skillek. Ugorjunk neki. Azt gondolom, hogy egy szerepjátékot normálon kell játszani, a normál szabályrendszer szerint. Nem az a lényeg, hogy a csaták nagyon nehezek legyenek, és minden áron újra kelljen tölteni 200-szor a játékot, hanem hogy a sztorit végig élvezzük, de azért legyen benne némi kihívás is. Én a hardot nem merem, mert nem ismerem még a játékot, viszont easy, normal és hard között lehet választani játék közben is, tehát ha majd úgy látjuk együtt, majd esetleg a ti tanácsotokra, vagy javaslatotokra, hogy túl könnyűek a csaták, és több kihívást szeretne benne valaki látni, akkor esetleg ne növelhetjük a szintet. Esetleg ha fölnöveltük hardra és ott meg túl nehéz lesz, sok lesz a visszatöltés vagy a gubanc, akkor meg visszaállítjuk normálra. De azt gondolom, hogy egy szerepjátékot, tehát nem kell, hogy az ellenfelek erősebbek legyenek, mint a játékos, nem kell őket buffolni állandóan fölfelé, hogy több életerőpontjuk legyen, meg mit tudom én, meg több csapás bírnak el. Legyen kiegyenlített és a játékos ügyességére legyen bízva, és a karaktereinek a képességeire, hogy birkózik meg velük. Ha ez már tényleg túl könnyű, és hentelésbe megy át minden csata, akkor egy kicsit azért lehet majd növelni a szinten. Viszont ebben a játékban a hardon kevés a pihenési képesség, és én attól nagyon félek, hogy nem tudok eleget pihenni majd csaták között. Úgyhogy maradjunk a normálnál. Expert mód mit tud? Disables the number of helper features in the game. Players who want to rely on their own faculties and intuition while playing the game should play expert mode. This option is selected when you start a new game. It cannot be enabled in the game. Jó, én azt gondolom, hogy ez nem kell nekem. Iron Man-t azt nem kapcsoljuk be, a Trial of Iron-t, hiszen azért itt lesz elpatkolás szerintem, viszont ezt az expert módot ezt bekapcsolom. Játszottam én már ezzel a játékkal, tehát kipróbáltam már, na, maradjunk abban, hogy kipróbáltam már, tudom, hogy nagyjából hogy működik. Five wagons grope blindly for the path on a starless night, their master glancing ever upward to the skies for assurance that he is on the right course.
A dim lantern his only protection against the encroaching darkness. But the skies bring no comfort, shining no light, betraying no hint of what they know. The caravan carries travelers bound for the frontier hamlet of Gilded Vale, you among them, where a local lord has offered land and wealth to settlers from abroad looking for a fresh start. You have taken suddenly ill, sweating and shivering, and one of the other travelers signals for the caravan master to stop on your behalf. He pulls up just in time to avoid plowing into the trunk of a fallen tree that bars the way ahead. You will go no further tonight. Szóval Gilded Vale-be tartunk, egy 5 szekérből álló karavánon, ahol új életet kívánunk kezdeni, többen velem együtt, és én is ugye ott vagyok a szekereken, és beteg vagyok, ezért megállítjuk a menetet. De nem csak ezért, hanem azért is, mert elállja az utat egy kidőlt fa. Jó. Szóval Gilded Vale. És akkor karaktergenerálás. Most elállok egy titkot, én szoktam női karakterekkel is játszani bizonyos játékokban, van, hogy női, van, hogy férfi karakterrel játszok. Most férfival fogok. De mondom, időnként elő szokott fordulni a női karakter. Használok. Ennyi, azt hiszem, itt több választási lehetőségünk nincs. Na most, hogy mik legyünk. Godlike, ugye istenségféleségek, a dexterity, ez a szöveg ez nem annyira érdekes. Ez érdekes, hogy dexterity és intellect, hogy mihez kapnak plusz képességpontokat. Az orlánok, akik ilyen kis törpe, ilyen nagyon érdekes, resolve-hoz kapnak, perception 2-t a might-ból, ami a erő, 1 mínusz. Elfek, dexterity és perception 1-1 plusz. A törpék, a dwarfok 2 might, mínusz 1 dexterity, viszont plusz 1 constitution. Az Maua két might, ők erősek. És van a human, és én szerintem embereknél fog maradni, 1 resolve és 1 might. Ők a commonly called folk are the most common race in the Direwood, the Ideal Empire, Old Valyria and the Valyrian Republics. Though not as large as the Tolvaga, hogy ők nagyobbak. Ilyen nagyok, és kék színűek. A humans are known for their strength and willpower. Szerintem maradjunk az embernél. Emberrel játszok szívesen. Na, nem azért, mert mit tudom, még xenofób vagyok, de ember szeretek lenni a játékokban. Na, Meadow folk, Ocean folk vagy Savannah folk. Van-e különbség? Fighting Spirit? Akkor ez is damage bónusz, hogyha encounterenként, tehát csatánként egyszer. 5 másodperccel azután, hogy 50% alá ment az endurance, pontosság és damage bónusz. Ugyanaz, mindegyik ugyanaz. Szavanna, óceán, azok a ilyen barnabőrűek, vöröshajúak, meadow, mezeiek. A most common. Én legyek common, én nem akarok semmi különlegeset, ilyen átlagos kis férfi ember akarok lenni. Na most jön egy nehezebb választás, itt most egy kicsit leállítom a felvételt, de most kicsit agyalni fogok. Na, itt vagyok, megrágtam a dolgot. És úgy döntöttem, hogy harcos szeretnék lenni. A harcosnak van a kezdő különleges képessége, a Constant Recovery. Fighters continue regenerate endurance at a modest rate during combat. A harc közben visszanő az endurance-a, ami életmentő lehet. Ezen kívül a Athletics plusz egy Lore, Survival plusz egy, ezekhez kap plusz egy pontot. Az endurance az átlagos, magas a health, nagyon magas az accuracy, a pontosság és a deflection. Úgyhogy én harcos szeretnék most lenni. Ennyi. Azt mondja Fighter Abilities, Knockdown, vagy
Discipline Barrage, ezekből választhatok egyet. A Discipline Barrage, the fighter intensely focus on her training, significantly raising accuracy for a short amount of time. A pontossága növekszik, csatánként egyszer tudja plusz 20-szal növelni 15%-ra. Knockdown, kétszer használhatja. Jó, hát bonyolultan nem. A lényeg az, hogy fanyat lehet lökni az ellenfelet. Jó, maradjunk a knockdown-nál egyelőre. Oké, ezt a képességet választom. El kell osztani a pontjainkat. 15. Most egy harcosnak ugye mi a fontos? A might mindenképpen. Jó. Oké. Constitution, Endurance és Health. Ez fontos. Resolve, hiszen fő karakterek leszünk. Ez azt gondolom, hogy ez fontos lesz. Intellect. Az nem annyira fontos. Már problem solving, ott jól jöhet, és még 3 pont. Dexterity-re teszek 2-t, egyet a Perception-re, ez így körülbelül jó. 15 a Might, 14 a Resolve, 13 a Constitution, 12 a Intellect és a Dex, 14. Kicsit átlagosak vagyunk, de majd megpróbáljuk majd mindegyik területet majd növelni különböző lehetőségekkel, képességekkel. Perception-t nézem még. Jó, maradjunk ennél a felállásnál. Culture. Azt mondja, ez a Resolve-hoz ad plusz 1-et. Ez a Dexterity-hez. Ez is a Resolve-hoz. Intellect. Constitution. Might. Perception. A Might-hoz adjunk 1-et. Melyik ad még a Might-hoz? Csak ez az 1. Úgyhogy The Living Lands, az élő föld. Jó. Kultúra. Erőt növeljük egyre. Ez egy harcosnál az fontos. Oké. Háttér. Hogy mi legyen? Ez a Survivorhoz ad plusz 2-t, az nem rossz. Lore plusz Survivor 1-1. Laborer Athletics Mechanics 1-1. Merchant Lore Mechanics 1-1. Drifter. Steels Mechanic, ez nem érdekel. Hunter, Steels Survival. Athletics Lore. Mercenary, Scientist nem. Colonist nem. Explorer, a Mercenary. Zsoldos. Blade and battle in your way of life. You solve your problems by pulling out your weapon and applying force. Jó, Athletics is a lórosz plusz 1, a háttér. Egy zsoldos háttér. Nagyon jó. Azt mondja, hogy nézzünk ki. Jó, hát ezek a képek ugye itt... Ezek csak képek. Egy jó harcos képet kellene találni. Ezek már nőcik. Ezek meg ilyen nem emberi külsők. Elfek, törpök. Úgyhogy ember harcos külsőnek. Ez a 4 fiú jöhet szóba, itt egy ugye mosolygós fiú. Ő jó lesz. Jó. Színek. Hát én sárga és kék rajongó vagyok. Itt egy kék szín.
Legyünk tiszta kékben. Jó, ez jól áll nekünk a kék szín. Skin. Jó, világos. Haj. Haha. Jó. Akarok-e szakát vagy bajuszt? Nem. Ez jó. Ő még hasonlít is rám egy kicsit. Haj. Kopasz. Milyen haj, ilyen haj. Ez jó, szerintem ez ilyen kellően visszafogott, normális hajszerkezet. Jó, hát ennyit lehetett kinézetben állítani. Hang. Now I am the leader of the group. To whispers and shadows. Leading the way. Death to our enemies! Nothing will slip past me. Ez jó. I'll lead the way. Oké. Azt hiszem kész vagyunk. Már csak egy név kell. Vata. Vata néven. Meg vagyunk. Oké. Vata egyes szintű harcos. Beállítottuk, ami kell. Haladjunk. Everybody stays close to the wagons, got it? Stay out of the woods, and beasts take you if you were planning a stroll through those ruins up there. Jó. Whole area's crawling with hut-dwelling types who would be happy to stick an axe in you for trespassing. So mind that you don't track mud on their sacred blazing rocks. Szóval ne nagyon császkáljunk el, Tonight, mert... everybody stays put, and in the morning we'll get the path cleared. Gilded Vale's less than a day out. Understood? Jó. Touch of the rumbling rot, could be. There's a stinging beetle round here, carries it. You'll be fine once it passes your innards. Unless you don't drink water, course. In which case you'll be dead in a day. There's a berry grows in these parts, small and pink, called a springberry. About the size of a fingernail. Give you cramps if you eat it, but the frontiersmen make a tea from it. Calms the insides. Should get you through the night. You might check around, see if you can find some. Meanwhile, I'll see if we can scare you up some water. Jó, szóval Springberry-t kell keresnünk, ami segít egy kicsit a betegségünkben. I know you want to hunt before it gets much darker, but see about refilling our water first. Got a sick one here. They grow on a bush that's common round here, kind of funny looking. You'll know it when you see it. Doubt you'd have to go far off the road to find one. Nothing you won't see on half the hills of Air Glonfoth. Money to be made selling their knickknacks in Defiance Bay, if you don't mind getting stuck with Glonfoth and arrows now and again. They didn't build them, but I'll be the effigy if they don't watch them like a mother bear. Of course, all the ones around here have been ransacked 10 times over. Got nothing left worth half a pond, so I hear. Got different names for them. Settlers called them Ingwithans. Nobody that liked them enough to stop them becoming ruins, tell you that much. Szóval romok vannak itt a közelben, most arról Not kérdezősködök. if you hurry about your business. And not if the weather holds up. This time of year, Időjárás. rain mostly, and wind. But there's a different kind of wind out here time to Biawak. time. Locals call it a biawak. Born out of the ether, the spirit's path. Never seen it myself, never care to.
Szóval az a bélyevel kezd egy gyilkos szél. They don't got Adra where you come from? Well, it just grows up out of the ground like this. Goes deep like tree roots. Some of it all the way to the heart of the world, you believe the stories. It's more like a shell than a proper rock. Easier to work if you're a mason. Got all kinds of strange properties. Seems to have some kind of life of its own. Dies if it gets dug up. Loses its luster. Folks think it probably grew at one point or another, but not these days. The soul butchers in Defiance Bay use it for different things. I've heard tell it can hold a man's soul, but I don't care to see it. Got enough to worry about without seeing something like that. Oké. Na jó, akkor azt a Hold beriszt. on. Take someone with you. I know you're not some helpless tenderfoot, not like most of this lot. But you drop dead, I don't want to be looking for the body. Got a schedule to keep. Jó, szóval, hogy ne menjek egyedül. Ne császkáljak egyedül a környéken. Vigyek magammal valakit, most keresünk valakit magunk mellé. Kalisha. Kalisát. Kalisha! He needs to find some springberries. Watch that he doesn't drop dead. No promises. Na, egy csiros szőkehölgy. What kind of guide says something like that? Kind you can afford. Don't listen to her, you're in good hands. And I pay too well, if anything. Off with you. Hayden should have supplies. See that you're equipped before you head out. We're in harsh country. Get your berries and hurry back. And if you get so much as a tickle of wind, you drop everything and you run. Something in the air tonight. If it's a Beawick, we'll shelter in the ruins. Hut dwellers be damned. Jó. Heodennél föl tudjuk szerelni magunkat, és hogyha szél van, akkor tűnjünk el, mert akkor az a Beawick lehet. És akkor a romoknál fogunk megszállni. You heard the man. Let's get Ja. going before you keel over. Jó, és keresünk gyümölcsöt. Mindjárt keresünk egy kis gyümölcsöt, most egy kis pillanat. De életet próbálok leelni a videókártyába. Game paused, azt mondja, hogy journal has been updated. Melyik a journal? Adtak. Inventory. Ez lesz a journal. The Hollowing of the Drywood. The White March 2, ezek nem érdekelnek. Quest nincs, task nincs. You have no leads. You have no leads, egyelőre a White March az jó. Hollowing of the Drywood, itt vagyunk, a Woman's Respite. Sun and Sickness has come over me. The Caravan Master has urged me to make a remedy before my condition worsens. Odin was suggested a certain tea brew with local berries should cure me. Sparfell has gone to fetch water from the river, but it forced me to gather some spring berries. Odema says they grow on a distinctive bush. Jó? Gilded Vale, ez meg a főküldetés. Gilded Vale is said to be one of the most prosperous villages in the Direwood, full of opportunities for work and wealth. I was told they are offering land to new settlers. The road to Gilded has been a long one, and it's not over yet. Thankfully, traveling by caravan has insulated me from the dangers of Direwood. Jó, tehát utazgatunk karavánnal. Stronghold, ez nagyon érdekes, ezt még nem próbáltam. Opciók. Most bemegyünk egy kicsit az opciókba, bocsánat, csak egy nagyon picit. Valamit állítanom kell a dolgokon, hogy a videókártyát megpróbáljam életre lehelni. Mert egyelőre nem hajlandó. Jó, azt mondja, van egy ilyen képesség. Party AI is aktív, jó, ez vagyunk mi. Van 2 knockdownunk, és van egy second wind, 1 per encounter, requires athletics, 1 combat only, right click for details. Mit csinál? Fast FX 35 és 5,4 endurance-ot ad nekünk. Jó. És itt van Kalisha, neki is 2 knockdownja van, ha jól látom. Neki van fegyver, és nekem van egy darab spear, egy láncsám, meg van egy nagy pajzsom. Nézzük meg ezt a Caravaner, ezt a Heldon, vagy nem is tudom, hogy hívják. De ez volnék én, ez Kalisha. A kereskedőt. Megyünk már a pauszt. Hol a kereskedő? Ő lenne az? Ő az, Heodan. Not a problem. Anyone need supplies? I've got sundries for sale. Kalisha is jöjjön.
Ready when you are. Heodan. You see a man wearing simple but mostly not clothes. His stance is however by a raged deer in the scene. Jó. Brought a whole wagon full of goods to sell, but not enough shirts for the road. Say, is there anything you need? I've got some basic traveling supplies for sale if you'd like to take a look. Who are you? I'm a Kicsit trader, kérdezzük ki. originally from the Adir Empire, but I've been trying to establish new business out here. Life on the road has brought some unexpected challenges, to be sure. And I'm sure you've noticed how prickly the locals can be. But we're here to make the most of things, right? Something else you need? Looks like we're settled for the night. It's not as big as it used to be, but it's still big. The mainland is a continent northwest of here, but the colonies used to include Rhaedceris and the Deerwood. About 150 years ago, Deerwood won its independence from the Empire, a fact our companions are quick to remind me of. Because it seemed friendlier than Rhaedceris? My brothers took over the family mercantile business a few years ago, and there wasn't enough for me to do back home. I moved out to try and expand. Jó, nézzük milyen van. Crossbow, greatsword, 75, nekem mennyi pénzem van? Azt itt, aha, 100. Ez mi? Ez egy ajándék, Giant Miniature Space Piglet. Ezt megtartom. Ez pedig Gaunt's Pledge, 1537 kreditet ér. Shield the wearer from the myriad perils that plague the world of Eora, an aspect of the god. Gaun represent the harvest of it. Jó, hát ezt nem nagyon értem, hogy mit segít. Gaunt's Pledge-et garantálja, 2-t pihenünk, plusz 15 endurance. Nagyon gyorsan ad 15 endurance. Jó. Kalisa. Nem látom a fegyvereinket. Én magamnak veszek minden esetre egy... ez mi? Retrain. Store. Egy greatswordot. Ez kétkezes? Vagy akkor nem veszek? Kétkezes. Kard. Ezt kéne venni. Kardot. Másra nem igen futja. Jó. Ezt a kardot megvettem tőle. Oké. Inventory. Nem, az nem az, ez az. Itt az inventory. Mi van? Van ez a valami, ezt betesszük másodlagos fegyvernek. A kardot elsődlegesnek. Ezt a gyűrűt föl tudom tenni magamra szerintem, így van. És akkor tudom használni. És ezt, ez mi? Giant Miniature Space, ez kis állat, ez semmit nem ér, de magamra tehetem ezt is. Jó. Kalisának milyen van? Neki van egy lámpája, meg egy harci szekere, vagy mi a szekere? Szekercéje. Jó. Páncél. Padded Armor, ez egy 4-es damage resistance. Oké. Hát ennyi. Ennyi a felszerelés. Hát egy kicsit átgattam most a grafikán, így most nem tudom, tűrhetőbb lesz talán a frame, nem tudom. Vagy nem. A lényeg, hogy ez volt a bevezető epizód, megalkottuk a karaktert, elindultunk, itt vagyunk a táborban. Van egy kardom, van egy társam, és akkor elindulunk majd a következő alkalommal gooseberry-t, vagy nem is tudom mi a tökömet, springberries valamilyen gyümölcsöt keresgélni, hogy meggyógyítsuk magunkat. Jó? És akkor nekiállunk, és a Pillars of Eternity-t, játék és világát fölfedezzük majd szépen, és megfejtjük, hogy miről is szól a játék, mi ellen harcolunk, mit védünk meg.
legközelebb folytatjuk. Köszönöm szépen a figyelmeteket, jó játékot kívánok, üdvölet pajtosok!